Mennyi csapadék hullott eddig, és milyen beavatkozás van folyamatban? Nagyon változó. A város egyes részein van, ahol 80-85 mm mennyiség lehullott. Van viszont olyan perifériás terület, ahol csak 25 mm volt. Ezek mért adatok, teljesen hitelesnek mondhatóak. Hogy működik a csatornahálózat? A csatornahálózat az működik, csak erre a nagy nyomásra nincs fölkészülve. Itt gyakorlatilag fél óra alatt esett le ez a 70-80-85 mm csapadék, és ezt nem tudja egyik pillanatra másikra elvezetni. Ennek idő kell, de én úgy számolom, hogy egy másfél óra múlva mentesítve lesz a város. Most mi történik, milyen beavatkozás van? Beavatkozásként felmértük azt, hogy hol van olyan vízmennyiség, ahol szivattyúzni kell. Három szivattyúnk működik, amelyek próbálják mentesíteni azokat az utcaszakaszokat, ahol már a lakóházak is veszélyben vannak. Természetesen a katasztrófavédelem is felvonult. Tudomásom szerint ők, ha kell, 8 helyre is föl tudnak vonulni. Jelen pillanatban 4 helyen tudom, hogy szivattyúznak ők is.